A személyes könyvtár használat lassabb, de folyamatos és stabil ütemben kezd visszatérni az emberek mindennapjaiba. A távhasználat pedig 2023-ban elérte a legmagasabb értéket 2015 óta. A pandémiához gyorsan alkalmazkodni kellett, és amit lehetett, átültettek a digitális térbe, emiatt nőtt meg a könyvtár távhasználata. E-mailben, telefonon is megkeresnek minket különböző információkért, de az adatbázisaink, katalógusunk, a JADOX helyismereti adatbázisra is gondoljunk, a digitálisan feltöltött tartalmakra, ami bárki számára hozzáférhető. Katalógusunkban az előjegyzés, hosszabbítás, de már gyakorlatilag 0-24 órában elérhetőek vagyunk. Szóval van egy könyvkölcsönző automatánk, és ez pont az energiaválságos időben nagyon jó volt az olvasóknak, mert ugye be nem jöhettek, de az automatába kérhették a könyveket, és akkor nagy volt a forgalma. Most pedig ebbe a nyári hőségben megint kezdik még jobban használni, hiszen inkább a reggeli, hűvösebb órákban, vagy az esti órákban látogatják az automatát, de bármikor oda megkérhetik a különböző dokumentumokat, és amikor jól esik, használhatják. Emellett a könyvtárban is nyüzsgés van, és nem csak a táborok miatt. 35 diákmunkás tölti itt a hétköznapokat, és folyamatosan érkeznek azok a középiskolások is, akik az 50 órás közösségi szolgálatukat szeretnék itt teljesíteni. A diákok a polcokat rendezik, tehát a már nagyon tömött polcokat szellőztetik, illetve le is takarítják a porttól. Ez nekünk nagy segítség, hiszen kevesen vagyunk, a szakmai munkával kell inkább foglalkozni, és ezek az ilyen dolgok a háttérbe szorulnak, de lesz egy új fiókkönyvtárunk, amely majd hamarosan megnyílik a Józsavárosban, és ott is nagy segítségnek bizonyultak a könyvpakolásban, dobozolásban, valamint a feldolgozó csoportban is vannak gyerekek, akik a könyvek feldolgozásában, felszerelésében, ugye vonalkóddal ellátják, RFID kódot ragasztanak bele a könyvekbe, úgyhogy igyekszünk bevonni őket minden területen. A könyvtár munkatársai az elmúlt időszakban azt tapasztalták, hogy ugyanolyan nagy hangsúlyt kell fektetniük az online és a valós térben való működésre. Vannak olyan fogyasztók, akik még mindig szívesebben mennek be személyesen egy könyvtárba, a fiatalabb generáció viszont szívesebben él az online lehetőségekkel.